A rendelőbe érkező problémákkal küzdő malackák nagy részénél felfedezhetjük azt, hogy a probléma gyökerei valójában a nem megfelelő tartásban rejlenek. Sokszor a gazdi tájékozatlanságából adódik ez. Nagyon fontos egyrészt az, hogy mérjük a malacka súlyát rendszeresen. Tünetrejtő állatként a legfontosabb paraméterek közé tartozik. Ő nem fog szólni, ha baj van, de viszont azt, hogy fogy, azt még ő se tudja letagadni, úgyhogy ezt mindenféleképpen fel lehet ismerni. Nagyon fontos, hogy hetente egy ellenőrzést beiktassunk, ami során ezt a súlymérést elvégezzük, illetve ekkor végignézzük a malackánkon a különböző alkatrészeket, hogy minden valóban jól működik-e rajta. Mennyire hosszú a körme, azt érdemes úgy természetesen odafigyelve arra, hogy az érbe ne vágjunk bele, de rendszeresen megrövidíteni egy kicsikét, vagy akár lecsiszolni, amelyik malacka olyan türelmes, hogy ezt megengedi. Mivel hogy a túlnőtt körmök egyrészt talpfekét okozhatnak, az ujjaknak a deformitását okozhatja, illetve eleve nincsen szegénynek túl sok kedve mocorogni azon, hogyha állandóan szúrja a talpát, úgyhogy mindjárt egy mozgásszegény életmódot is eredményezhet. Akár picit hátrább menve a talpakra rá kell nézni, hogy ott esetleg valamiféle fekély nem alakul-e ki. Idősebb malackáknál még minden igyekezet nélkül is esetleg előfordulhat az, hogy ha már nem mocorog annyit, egy kis túlsúly hozzá, és már elkezd a talpa kifekélyesedni. Fontos, hogy a bundába bele kotorásszunk, belenézzünk, hogy bármiféle parazitátot nem ellátunk, illetve nagyon fontosnak tartom, hogy a hosszú szőrű malacoknál fordítsunk arra gondot, hogy igenis egy picit megnyírni azt a bundát. Bármilyen látványos és szép egy ilyen nagy hófelkőként szálló malacka, minden beletapad, minden szénaszál, kaki, pisi, amit már ő képtelen lesz letakarítani magáról, picikét igazítsunk rajta, úgyhogy szép is maradjon, de ugyanakkor egy ápolható szőrt kapjunk. Fiúmalacoknál nagyon fontos a végbélzacskónál megnézni a tartalmat, hogy ott nem halmozódik fel. Optimális esetben egy üres, vagy legalábbis jelentős mennyiségét nem tartalmazó zacsival találkozunk, de hogyha sok benne a beletapadt kaki, azt el kell távolítani, és akkor ezt azért meg kell jegyezni, hogy igenis időnként újra és újra takarítani kell, mert ezt egyes malacokon azért gyakran el kell ezt a vizsgálatot végezni. Na most persze akkor, ha már a kezünkben van a malacka, akkor picit tapogassuk végig, hogy esetleg valami csomót nem érzünk rajta. Nem szerencsés, hogyha már ilyen diónyi csomók kerülnek csak felismerésre. Egyszerűbb még egy borsónyinak az eltávolítása, vagy esetleg, ha nagy Isten egy rossz indulatú daganat, akkor még az időben való kezelés. Fogára is nézzünk rá, hogy legalább a metszőfogak, amik otthon is remekül láthatók, hogy azok szabályosan állnak-e. Mindig hosszúnak tűnnek egy kicsit az alsók, de egy idő után hozzászokik az ember szeme, hogy az hogyan is néz ki úgy egy adott malacon, és hogyha attól eltér, letörik, ferdén kopik, akkor meg futás az orvoshoz, mert ott azért már korrekcióra szükség lesz. Ami nagyon sok problémát okoz a malackáknál, az az etetés. Na most ők egy fűevő állatok. Ezzel tisztában kell legyünk, hogy nem igazándiból arra vannak kitalálva, hogy banánt, almát egyenek, vagy nagy mennyiségben is zöldségféléket, káposztát és egyéb szőnyedelmeket egyenek. Nem nekik való, teljesen tönkre megy tőle a bélflórájuk. Nekik igenis a széna, jó minőségű víz, és valamilyen jó minőségű nekik való táp, illetve bizonyos időnként egy kis C-vitamin kiegészítés, és valójában semmi másra nincsen szükségük. Különböző szárított növényeket, csemegének fel lehet használni, azokkal lehet őket jutalmazni. Léteznek egészséges jutalomfalatok, amikből kis mennyiséget lehet adni, amivel akár motiválni, ösztökélni lehet őket arra, hogy valami apró feladatot megcsináljanak, mondjuk egy sétáról menjenek ők haza egy finom falatért. De nem szorulnak arra, hogy ők az emberi, a mi általunk finomnak tartott falatokkal rontsuk a pocakjukat. Ez akár végzetes hibákat is okozhat. A saláta, tritamin, paprika különösen veszélyes mező tud lenni, nagyon hamar, kis mennyiségben is akár halált tud okozni. A víz az mindig kell, hogy előttük legyen, sajnos még mindig keringenek olyan tévhitek, hogy a tengeri malacnak vízre nincsen szüksége. Ha keveset iszik a malackánk, sokkal hajlamosabb lesz
húgykövességre, meg úgy, ahogy van, szüksége van a vízre. Tehát azért a természetben is jutott ő vízhez, nem teljesen vízmentesen élte az életét. Sajnos van olyan malacka, aki olyan picurka helyen tartottak, hogy egyfolytában csak ült és evett. Hatalmas testtömegre tett szert, körmeit elhanyagolták, természetesen nem volt képes arra, hogy saját pisijéből, kakiából megfelelő távolságra menjen. Olyan szintű talpfekéllyel járt ez, ami már sajnos az izületeket is annyira károsította, ami már visszafordíthatatlan volt az ő esetében. És azért az hozzátartozik, hogy egy talpfekély az nagyon-nagyon fájdalmas dolog. Úgyhogy itt már azért a malacka szenvedését is figyelembe kell vegyük itt egy nagyon-nagyon elhúzódó kezelés esetén. A különböző fogászati problémákkal is nagyon sokszor az utolsó perc után érkeznek gazdik. Azzal, hogy azt látják, hogy eszik a malacka, állandóan a szájában van valami, az nem azt jelenti, hogy ő azt meg is tudja enni. Nagyon sokszor csak nyomnyog egy-egy szén a szálon, és az elfogyasztott mennyiség nagyon kevés. Nem egyszer van, hogy azzal érkezik a gazdink, hogy hát hogy fogy a malacka, olyan kis vékony, de hát eszik, meg hát még 2 napja még semmi baj nem volt. És hogyha egy picikét odafigyelne, ránézne a szájára, akkor látná, hogy már mondjuk az alsó metszőfog már teljesen belefúródik a óra alatti ajakba, a felső hátra tekeredik teljesen a torka irányába, és mint egy ilyen fémszájkosár lenne szegény malacon, és nem tud enni. Sajnos ilyen jellegű elváltozásba nem egyszer belefutunk itt a rendelőbe, ami egy házi ellenőrzéssel megelőzhető lenne. Fontos az is, és szintén gyakori probléma az, hogy nagyon-nagyon korpás egy malackának a bőre. Ennek számtalan oka lehet, de ebből is találkozunk olyanokkal, amikor már a szőrek között csupasz sebszegény malac, mert szétrágja, szétkaparja magát, és még nem az, hogy gyógyíthatatlan állapotban, de már egy hosszas kezelést igénylő, leromlott állapotot rendelkező malacka érkezik a rendelőbe. Van, amelyiknek már annyira feltelik a végbélzacskója, hogy már magát a székletürítés zavarja, kifekélyesedik, akár eltájogosodik ez a terület. Most az szintén egy nagyon hosszadalmas, problémás kezelést igényel. Most azt látjuk, hogy egy malackával nagyon-nagyon sok a teendő. Mielőtt egy malacka a családtagunká válik, igenis végig kell gondoljuk azt, hogy az elkövetkező 10-12 évre mit tervezünk az életünkben. Mert nem lesz meglepetés, hogyha esetleg egy fiatal házaspárnak költözés vagy baba közbe jön, vagy valaki elkezd dolgozni, a gyerkőc felnő közben, semmi sem váratlan esemény, tehát ezekre is gondolnunk kell, mielőtt beszerezzük ezt a malackát. Ezek nem váratlanok, készülni kell rá, hogy akkor kire számíthatunk, mit fogunk tudni megoldani belőle. Tehát mielőtt hazavisszük a malacot, igenis le kell ülni egy kicsit családilag végigbeszélni azt, hogy vállalja a család ezeket a kötelezettségeket. Illetve ami nagyon fontos, hogy nagyon jó dolog, hogyha a gyereket bevonjuk a malackának az ellátásába, de az viszont semmiképpen nem elfogadható, hogy a gyerek legyen felelős a malacnak az etetéséért, az egészségi állapotának az ellenőrzéséért, nyilvántartani azt, hogy pisile, kakile, mennyit eszik, milyen állapotban van, illetve az előbb elhangzott összes procedúrát, hogy mondjuk egy 6-8 éves gyerektől várja el esetleg a család, ez semmiképpen nem elfogadható. Tehát aki a gyerkőcöt neveli, annak sajnos a malackára is ugyanúgy ki kell a figyelmét terjesztenie. Tehát a kis gazdit nem tehetjük ekkora tehernek ki.